Sziasztok! A mai videóm arról szólna, hát igaz, hogy azt ígértem nektek, az van a csatornámnak a címével leírva, hogy Icarus Volvo, de Credo busz nem volt leírva, de mindegy. De azért ezt is felrakom a csatornára. Volánbuszos Credo, SVB 288, ez lehet, hogy nem is híres ez a Credo autóbusz. De azért levideózom nektek. Ha jól olvasom, Ebro 6, volánbusz, Credo busz, Credo busz, Innovel, Credo busz, Innovel. Az a teljes megnevezés ennek az autóbusznak. És van rajta kamera is, gyerekek. Magyar termék, Credo busz. Az a régi logója is rajta van, ott fönt a buszon, de most nem mutatom nektek. Valami ott látszódik. Sziasztok!